Sziasztok! Szeretném megkérni azokat, akik 1000 főnél nagyobb cégnél dolgoznak, hogy most álljanak fel. Nagyon jó. Számotokra ez az előadás azért lesz nagyon fontos, mert bármikor válthatok munkahelyet, és kis céghez juthattok. Maradjatok állva. Maradjatok állva. Most álljon fel, aki 10 és 1000 fős cég között dolgozik. Nagyon jó. Ti azért figyeljetek, mert ha kicsik meg tudják csinálni, akkor nektek is illene. És akkor álljon fel mindenki más, aki 10 főnél kisebb cégnél dolgozik. Na, nektek meg azért szól, mert én is egy egyfős cégnél dolgozom jelen előadásom keretében, és ha én meg tudtam csinálni, akkor ti is meg tudjátok csinálni szerintem. Egyébként nem mondtam, hogy leülhettek, de mindegy. Hadd mutassam be nektek Ödönt. Ödön egy ügyfél, aki nagyon büszke magára. Én olyan jól csinálok mindent, nekem olyan szép weboldalam van, semmi baj nincsen vele. Ez itt az én weboldalam, tehát cool, mi? Jaj, én ezt minden nap nézegetem, vannak rajta képek, hírek, stb. És észreveszem, hogy basszus, már nem 2018 van. Mit lehet tenni? Írjuk már át 2019-re. Csak így írna, nem? Úgy szokott lenni a láblécben, hogy az aktuális év. Ödön nem csinál mást, mint küld egy e-mailt a supportra, mert neki ez az egyszerű, azt mondja, hogy fiúk, írni nem tudok, nem jó a dátum a weboldalamon. Léci, javítsátok! Ő volt Ödön. Egy másik szereplőt is szeretnék nektek bemutatni. Ő a support. A support mit csinál általában? Ül, unatkozik, nézegeti az e-mailjeit, nézegeti a zsiráját. Hát, ha érkezett be, de nem érkezett. Ajjaj, frissítünk. Elalszunk, pizzát rendelünk, stb. Míg nem egyszer csak beérkezik. Hogy fiúk, fiókot írtam, nem fiúkat, az az élődömből része. Fiók, nem jó a dátum a weboldalamon, javítsuk már ki. Na jó, foglalkozzunk ezzel, mert a supportosnak csak dolga foglalkozni, nyomjunk rá egy in progress-t. De mit csináljunk? Nézzük meg, hogy egyáltalán Ödönnek igaza van-e. Nyissuk meg az ő weboldalát, az élőt természetesen, megnézzük, Ödönnek tényleg igaza van, úgyhogy javítsuk ki. Írjuk át neki, egyébként én ide írtam, hogy 2019. De várjál. A supportos egy dologra nagyon híres, nem szeret sokat dolgozni, ezért mi lenne, ha most megkérdeznénk Ödönt, hogy te figyelj, nem lehet, hogy inkább úgy programozzuk be, hogy mindig az aktuális évet írjak, és ne kelljen évente újra meg újra ezt megcsinálni? Úgyhogy Ödönhöz visszakérdezünk, és megkérdezzük tőle, hogy kedves Ödön, nem szeretnéd, hogy dinamikus legyen az év? Meg az elgépelések, figyelünk a künalakra, azt most kimaradunk abból, hogy mi az a dinamikus, de elhisszük. Mivel én ismerem Ödönt, ő egy nagyon jó ügyfél, nagyon szeretjük, jól fizet, mindig időben fizeti a számláit, ezért most még nem várom meg a válaszát, inkább előre leprogramozom, úgyis biztos ezt fogja kérni. Úgyhogy gyorsan 2019-et is kitöröljük, és beírjuk, ami ide kell. El is mentjük. És ugye élesítés előtt mit csinálunk? A lokális gépen azért csak-csak le kéne ezt tesztelni. Úgyhogy nézzük meg a mi lokál verziónkban, vajon mi jelenik meg? 2019, milyen meglepő. Van, aki meglepődött? Nem. Visszatérünk Ödönhöz. Ödön közben mit csinált? Ugye ült otthon, szomorkodott, hogy jaj, a weboldalam nem jó, mikor lesz ez már jó? Míg nem egyszer csak kap egy e-mailt, hogy elkezdtek dolgozni, de jó, elkezdtek dolgozni az én feladatomon. Várjuk meg, hogy mit csinálnak. Ödönnek ugye ki fog jönni, ezt így kell mondani, Ödönnek ugye ki fog jönni egy levél arról, hogy tettünk fel egy kérdést, csak sajnos van a Zsirának egy élő demo ellensége, mégpedig az, hogy csak 2 percenként küld e-mailt, ezért most ezt a 2 percet muszáj volt úgy megvárnom, illetve kidumálnom, de megtörtént. Ödön megkapta a levelét, és olvassa. Ödön, nem szeretnéd, hogy dinamikus legyen az év?
miért ne szeretném? Írjuk már vissza nekik, hogy de, persze, ez tök jó ötlet. A supportos mit csinál közben? Ismételten unatkozik, várja, hogy történjen valami, remélem minden cégnél így működik a support. Míg nem, egyszer csak ugye e-mailt is kap, reméljük meg fogja kapni, de addig is kommentként ugye megjelenik neki azt, hogy de persze tök jó, tehát jó, akkor de jó, Ödön elfogadta, akkor gyorsan ezt ugye elmentettük, igen, megnéztük a demo oldalunkon, 2019 van, akkor gyorsan commitáljuk is fel. Commitnél betesszük a stage-be, írunk egy egyszerű kis commitot, hogy az év a Lab-Blades-ben innentől dinamikus. Azt mondjuk, hogy ez a SOUP 308-as isunk volt, ugye? 309-es. Azt mondjuk, hogy resolve, mert van ugye olyan, hogy smart commit, ami nagyon jó dolog, és Ödönnek vissza fogjuk üzenni, hogy kész. És ezt elkommitáljuk, és fel is töltjük egyből a Git repositoryban mi egy Bitbucket, akkor ugye mindenki tudja, hogy a Bitbucket képes szólni a Bambúnak, hogy ezt az egészet élesítse ki, és képes szólni a Jira-nak, hogy tegye meg ezt a workflow lépést, ami a resolve, resolve volt. De hogy erről egy supportos hogy értesül? Lusták vagyunk, nem akarunk még egyszer belépni a Bambúba. Mi fölösleges? Nézzük meg az e-maileket, mert az amúgy is meg van nyitva. És a Bambú küldött nekünk egy e-mailt, hogy elkezdtem a deployt, és successfully deployed. Ez azt jelenti, hogy nagy valószínűséggel az éles oldalon már nem 2018 lesz frissítésre, hanem 2019. Kiélesítettük. Supportos örül, az ügyfelünk meg nem örül, hiszen még nem tud róla. Ezért az ügyfél, Ödön, ide visszajön, és elkezdi megnézni az e-mailjeit. Azt kapta, hogy új állapotunk ügyintézőre vár, ami pedig az élő demo hibája. Ugyanis, amikor az ügyfél visszaüzen, akkor elfelejtettük in progress-ben nyomni a dolgot, hogy már pedig elkezdtünk rajta újra dolgozni. Ha ezt megtesszük, és most csak buta módon egy plusz space-t ide teszünk, hogy újra committálhassunk, és mindent újra csinálhassunk, mert ilyen az élő demo, akkor már Ödön is nagyon örülni fog, mint ügyfelünk. Ráfrissítünk a ticketre, mit fogunk látni? Hogy resolved, done. Tehát részünkről elkészült. Oldalt látszik az, hogy van 2 commitunk, sikeresen lebildeltük, ki is élesítettük a productionbe. Viszont van még egy dolog a kommentelésnél, amit én nagyon szeretek használni, az, hogy tanulságokat tudok írni. Például ide beírom azt, hogy legközelebb figyeljünk rá, hogy egyből dinamikusan programozzunk. És ezt nem akarom megosztani az ügyféllel, ezt én csak magamnak belsőleg megosztom. És hogy akkor mit látod Ön? Ugye, amint letelik a következő 2 percünk, neki itt meg fog jelenni majd. Ezt mindjárt megmutatom. Addig szeretném megkérdezni azt, hogy ki tudja, hogy mennyibe kerül egy Jira licensz 10 fő alatti cégnek. Még valaki? És valaki hajlandó is elmondani? $10. Ez egy Jira licensz. Mennyibe kerül egy Bamboo licensz 10 fő alatti cégnek? $10. Egy Bitbucket licensz? $10. Egy SourceTree licensz? Nagyon jó, nem ugrottatok be, az ingyenes. És mivel a Jira-ból én használom a szoftvert meg a Service Desk-et is, ezért ez az 5., de mivel a SourceTree ingyenes, a 4. olyan dolgunk volt, amiért $10 kellett fizetnem. Ahhoz, hogy az én cégemben ez a workflow így működjön, $40 került. Ami alapvetően egyszeri, ha szeretném, akkor ugye évente újra meg újra kifizetettem a $40 a supportért, én meg is teszem. Amit nagyon szeretek még ebbe,
hogy az Atlassian ezt a $40 nem fordítja saját profit tevékenységére, nem ő fog ebből élni, hanem odaadja a rászorulóknak, jótékony szervezeteket támogat a saját 1%-nyi idejét. Köszönöm a figyelmet, azzal, hogy az e-mailt higgyétek el, hogy itt lesz.